A Sakvárius Automania első része, ahol is egy 1.0-ás Opel Corzát fogunk bemutatni. Üdvözlök mindenkit, Kovács Ádám vagyok. Hát kezdjük az autó külsejével, ugye hát ezen a példányon láthatjuk ezt az ocsmányt, tehát hihetetlenül ronda libafos zöld szín. Ez az úgynevezett UFO libafos zöld? Ez UFO libafos zöld. Hát igen, értem. Ha már a példányon belül maradunk, az egyediségen itt látható a 298-as francia világbajnokság emblémája, labdarúgó természetesen. Hát nézzük meg akkor a futóműveket, ugye Michelin Energy kerék, hát nem tudom ez hány szolos, ennyire nem értek. Szerintem 14 vagy 15. Igen, hát virsli gumi, maradjunk ennyiben. Utána az autó eleje. Az autó eleje az gyakorlatilag így néz ki, ugye ez a Forza V. Itt már látszódik, hogy valaki állatkodott. Hangosabban beszélj, ugye? Itt már látszódik, hogy valaki állatkodott. Fal. Na. Ez a hihetetlenül szép motorháztető, egy 1.0-ás Ecotec, ami minden Opelben megtalálható, hát 10 éves, ugye ezt láthatjuk rajta. Nézzük meg közelről. Olajszintmérő. Nincs benne olaj, de nem fontos, mert én olaj nélkül járok vele másfél éve. Ez a szerencsétlen meg itt ökörködik. Majd elég. Na, tehát ennyi akkor a motorról, ennyit tudjuk bemutatni. Rendben, belső tér. Még a hátulját is engeded. És mit akarsz azon mutatni? Mert ott én egy ilyet vélek felfedezni. Ezt mondta alá. Ez micsoda? Tehát ez egy úgynevezett Hector Chrome Sport kifogó vég, ami amúgy, tehát ez most csak a külsejét látjuk, de egészen belül folytatódik. Autó belső tere. Autó belső tere. Hát itt látható ez a borzasztó kormány. Ennél egyébként van rosszabb is, már mondjuk én azt még sosem láttam. Hát ugye szokásos kellékek, ugye, ami autózáshoz itt látható a belső műszerfal. Ez a középkonzol, ez egy nagyon jó minőségű műanyag. Műanyag? Ne, de jó minőségű műanyag. Igen. Na, igen, tehát nagyon jó sportpedálok vannak ott. Ez titánium karbon ötvözet, jól látom? Hát igen, jól látod. A sebváltóról annyit, hogy tegnap leesett, és apám nem akart elengedni ma ide, de visszaraktam a régit, és sikerült szerencsére eljönnöm. Hát itt látható, hát most mondhatnám azt, hogy nitro, de nem az, ez a gázpalack, ezt Photoshoppal zöldre átfestve Facebookra felraktam, hogy nitro. Gázpalack? Hát nem gázpalack. Tehát ilyen kis piknikezésekhez. Forróltó, itt van Winnie the Pooh is itt van. Nagyon picike kesztyűtartó, egy Sony Ericsson S500, innen nincs lehetősége, dobókockák, és hát ennyi. Lássuk, hogy megy az autó. Igen, tehát ez volt a sportos leindulás, úgymond. Ne is se. Oké, mehet. Egy szép elindulás, minden. Lássuk, hogy megy az autó. Mint látják, a fordulatszámmérő meg sem mozdult lefele. Nagyon szépen elindultunk. Szervokormányos változat már van, ez egy légzsák elől, az ötoldali légzsák is van. A futfekvése nagyon jó az autónak. Mondjuk lehetne rosszabb is, de én ezzel a példányon nagyon meg vagyok elégedve. A fordulási sugara igen jó. Kettesbe odalépve egész jól gyorsul. Igen. Nagyon jó kis sportos, belenézni. Be kell nézni, mert hátra jön valami állat. Mint mondjuk ott. Itt egy fekvőrendőr jön, szépen lelassítunk. Nem átszágulunk felette, mint sokan. Ugye nagyon sokan csak mennek, és átnyomják a fekvőrendőrt. Tehát gyakorlatilag olyan sebességgel mennek át, hogy szinte átrepülnek fölte, mint a Knight Rider. A fejjel, a Gábor